Kezdődjön már a meccs! Elkezdték a meccset már! Drága, kérsz még szendvicset? Nem kérek, bazd meg, megy a meccs! A kurva életben. Sőt hozzá! Meguntam már a focit, jöjjön más! Alright, zene! This Kogan went back! Szép Helena! Gyere ki! Mi van? Hozzád jöttem, szép Helena! Egyrészt nem vagyok szép, másrészt meg kaputelefon jobbra. Értettem, szép Helena! Már is megyek! Én vagyok a szép Helena. Hát érted, jöttem, hogy megmentsenek a gonosz sárkány karmaiból. Mindegy, csak engedj be! Na, gyerünk! De kurva meleg van! Drága, kész a szendvics! Halló? A szendvics! Ha, nem látod, hogy babot eszek? És a különben is, ha menjél már ki, ha mindjárt jön a királyfő. Ha na! Tűnjél kifelé! Kapogat! Hé, szép Helena, megmentelek! Nem kell buszoló! Szervusz, kérsz szendvicset? Nem? Csúlóütés! Szép Helena, hát hol vagy? Mi van? Ja, itt Mit csinálsz te oda ki? Csak szlagoltam. Hát gyere, jöttem, hogy megmentselek. És hogy akarjunk ma mi történt? Azt egy csúlóütéssel leütöttem, semmi van, fel fog ébredni. Akkor jó, mehetünk? Akkor mehetünk. Na menjünk! De jó képülemény vagy te hallani. Megbaszoltokat. Csak úgy sem mondám. Akkor inkább sétáljunk. Olyan kiszolgálás Na de jöttek. nem basszol. Mit csinálsz? Itt semmi bajom. Jó van! Álljál már. Te szerencsétlen. Nem tudod kell kivincsét használni. Bebaszod így a zár, be van zárva. Na menjél kifelé. Úgy. Lefelé, na menjél. Szendvics hordó, kedves sárkány, átváltozik. Über sárkánya. Hercegnő nincs itt. Akkor megkeresem. Jó, előre! Mi a... Meghalsz, te sárkány! Jaj, ne tedd ezt! Elcsörted a kardon, te szemét! Judoütés! Te korcs! Mondjál! Még visszajövök! Ó, én hősöm! Bassza meg, meguntam a meccset, ez már rossz!
Ez az, ez jó lesz! Disco Girl! Én vagyok a szép Helena. Hát, jöttem, hogy megmentselek. Hey, megmentelek! Meg kell kérdezned, hogy kérsz a szendvicset! Ja, hát ezt nem mondtad. Várjál! Mi van? Hát te mit keresel ott? Ja, szlagoltam! Te mit kerestél ott? Megölted a sarkanyomat! Hát te hogy jöttem? Csak judoütés, elájul! Hát gyere megmentelek! Gyere ide! Engedd felé! Na, gyere! Nem tartogat majd! Ez olyan tájdisznó! Dús a bundám! Dús a bundám. Szép Helena! Hát hol vagy? Mi van? Hát mit csinálsz te volna ki? Jó, hát én csak itt szlagoltam. Na, Hát jöttem, hogy megmentselek, leviszlek! az itt dolog, de beakött a cipzárom. Uber sárkány, vagy mi vagyok én? Várjál, de hogy is az lesz majd a... Szendvics hordó sárkány. Szendvics hordó, kedves sárkány, átfejlődik. Uber sárkánnyá. Hercegnő nincs itt. Repülök!